A keresményünk, vagyis az a juttatás, amit a munkánkért kapunk, teljes egészében közös vagyonnak minősül. Ami ebből keletkezett, azt úgy kell tekinteni, mintha kettőnk közös munkájával raktuk volna össze. A házasság alatt sokkal többet kerestem, mint a házastársam. Nagyobb rész jár nekem a közös vagyonból? Nem jár nagyobb rész. A keresményünk, vagyis az a juttatás, amit a munkánkért kapunk, teljes egészében közös vagyonnak minősül. Ami ebből keletkezett, azt úgy kell tekinteni, mintha kettőnk közös munkájával raktuk volna össze. Ez abban az esetben is igaz, ha az egyik házastárs keresi a bevétel 100%-át, a másik házastárs pedig semmilyen jövedelemmel nem rendelkezik. Ezen egyetlen esetben lehet változtatni, ha házassági vagyonjogi szerződést kötünk. Házasság alatt bérbe adom a külön vagyoni lakásomat. Ugye csak engem illet a bérleti díj? Sajnos nem. A külön vagyonba tartozó vagyontárgy, ingatlan, megtakarítás, cég megőrzi a külön vagyoni jellegét, tehát soha nem válik közös vagyonná. Az abból származó haszon azonban egyértelműen közös vagyon. Ami tehát ebből kerül megvásárlásra a házasság fennállása során, az ugyanúgy közös vagyonnak fog minősülni, és a házastársi közös vagyon megosztása során el kell rá számolni. És hogy a rossz hírt fokozzam, ugyanez a helyzet akkor is, ha kamatot fizet a külön vagyoni megtakarításom, vagy osztalékot fizet a külön vagyoni cégem, a szabály ezekre is ugyanúgy érvényes. Házasság alatt mind a ketten örököltünk, a házastársam örökségéből ingatlanokat vettünk, az én örökségemet pedig feléltük. Tényleg nincs közöm az ingatlanokhoz? Ráadásul elveszett az örökségem? Az első kérdésre a válasz, sajnos tényleg nincsen. Amennyiben ugyanis bizonyítható, hogy a házastársunk öröksége egy az egyben belefolyt az ingatlanok megvásárlásába, például a pénzbeli örökség bankszámlán volt, és onnan közvetlenül lett átutalva az ingatlanok eladóinak, akkor az ingatlanok a házastársunk külön vagyonát képezik. A második kérdésre a válasz, sajnos valószínűleg igen. A jogszabályok ugyan lehetővé teszik, hogy a külön vagyonból a közös vagyonba történt beruházást vállás esetén visszaköveteljük, de ebben az esetben bizonyítani kell, hogy az örökségünk ténylegesen befolyt a családunk életébe, ami, főleg sok év elteltével, bizony nem könnyű feladat. Ha tényleg közös pénzből lett megvásárolva az ingatlan, akkor az a házastárs is tulajdonosa az ingatlannak, aki nem szerepel a tulajdoni lapon.